Szólj, ha veszed. Veszem. 2015. Szépen Balázs. 04.30-án. Ponty visszaegedése Sarudon parti horgászhelyen. És el is úszott a... Van benne erő. Van benne potenciál. Itt van. Menj ide fel. Viszlát. Mindjárt megint csipok. Köszönjük szépen a sportszerűséget. Feilvár Zoltán, tisztelt sporthorgász hajra vagyok. Szeretném, hogyha bemutatkozni egy kicsit, hogy került ez a... Balázs vagyok. Gyárról érkeztünk. Mindig a Tiszatavon szoktunk lenni május 1-én. És hát igazából 23 órakor jött a ponty fűzött kukoricára. Fárasztás kb. 20 percig tartott. Hány kilós volt? Mérlegelés után 22 kilót mértünk. És úgy döntöttek, hogy vissza is engedik. Nagyon egyszerűen. Köszönjük szépen ezt a sportszerűségét, és remélem, hogy többször találkozunk még itt úgy együtt. legyen.